itt az összehasonlító videó. Na sziasztok! Ebben a videóban összehasonlítjuk a repülőimet, mint látjátok. Hát itt vannak, mint látjátok. Ezt már kétszer elmondtam. Hogy melyik a jobb, és ki fogjuk ma deríteni, melyik a jobb. Közben a pókom itt el van, mint látjátok. Most a repülőkről van szó. Oké, perfect. Na, szóval akkor... Mit csinál? Nem tudom, hogy látjátok-e. Come on. Látszik a videóba. Nem tudom, mit csinál a pók itten. Hát nem látom, amikor itten bejött. Csak így spawnolt a helyére. Beteleportált. Na mindegy. Szóval ez a repülő nagyon megérte az áráért, mint látjátok. Ja, meg ez is csak tuningot kaptak. Ja, a tuning meg is mutatom. Közben a póker itten having fun, munkázik. Na mindegy, repülőről van itten szó. Igen, ezt már bemutattam nektek a tesztes videóba. Mint látjátok, ezt így simán megfogom, és akkor így látjátok, hogy így milyen szépen világít meg minden. Így ledezett. Jó, ezt ki is kapcsoltam. Szóval ez volt az egyik repülőm. Most jön a másik, aminek itt az oldalán van egy power on button. Ha azt megnyomom, akkor... Na bocs! Már elkezdett világítani. Hát itten a pókom having funnol. Na mindegy, akkor itt van a repülő, mint látjátok. Miért a pókot nézem? Hell ne! Na mindegy. Szóval... Ja, itt van a repülőm. És ez csak kéken tud világítani. Csak. De hogyha így nézitek, akkor úgy néz ki, mint egy agresszív gép. Na bocs. Szóval akkor... Ja, így néz ki, mint látjátok. Ja. Ne pislogj már. Na szóval... Ja. Kapcsoljuk is ki a... Na bocs, eltűnt a pókom. Lol, na mindegy. Na bocs. Na mindegy akkor. Azt már nem kell többször mondanom, na mindegy. Miért mondom többször van? Mindegy akkor, na. Szóval akkor... Itt van az egyik repülőm. Hát próbáljuk is ki, hogyha eldobom. Csak nézzétek, hogy dobom el. Jó, ezt innen elvettem, köszönöm szépen. Ez volt az első. Jöhet a második. Igen, ez be van ragasztózva, vagy nehogy lehessen a fülke. Szerintem már megszáradt a glue, úgyhogy mehet is. Na bocs! Nagyon jól repkednek ezek a repülők. Majd holnap... Szerintem hagyjuk inkább majd vasárnap ki fogjuk vinni, majd hogy én fogom kivinni őket, az semmi közepére, és akkor ott nagyon jól lehet őket reptetni. Addig is cross comparison, azaz összehasonlító videó. Itt vannak a repülőim, mit látjátok. Szóval ezeket eldobtam nagyon. Hoppá! Közben ennél a repülőnél leesett a battery. Nem tudom mi. Hát ez nem interesting, hanem leesett. Ja.
Tehát, hogy itt vannak a csíkok, és akkor ez így mozognak, ha így súlyintok egyet, és akkor így suhintok egyet rajta, és akkor így mozognak össze-vissza. Ó, ezt is már bemutattam nektek, ezt a kis ledet, ez majd áram alá lesz helyezve valahogy. Aztán, ja. Hát ez a repülő mehet is vissza az asztalhoz. Oké, perfect. Oké, tökéletes. Na, akkor itt van ez a másik repülőm. Ugye ezt már bemutattam nektek, hogy így milyen jól repül. Lehet, hogy ezt a repülőt emlékszetek még arra a videómra, amikor így erősen megdobtam, és akkor felakadtam fel, és elmondtam, hogy TSM. és erre mondják azt, hogy mert TSM van. Emlékszetek még rá? Ha nem, akkor nézzétek meg róla a teljes videót. Na azért jó, írjátok le kommentbe, hogy melyiket néztétek meg a videóim közül. Ja, szóval ez volt a repülő, mint látjátok. Ja. Azt hittem, hogy felkapcsolta a ledet. Az igen. Na jó, ez is mehet vissza. Óvatosan, mert ez már ragasztott fülke. Nem pedig valamilyen cuccos. Na jó, oda leszállt. Szóval akkor így megnéztük a repülőimet, összehasonlítottuk, akkor beszélgessünk a távirányítós RC repülőkről. Ja, ha már RC repülő, akkor majd kapni fogok egy távirányítós RC repülőt. Hát az interneten van Allegro, azt most mondom, és ott nagyon jó quality. Szóval ez a videó ennyi volt, ha tetszett nektek ez a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, egy feliratkozást, és akkor jövök a következő videóval. Sziasztok!